Hello, szia, szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép napon. Csodálatosan süt kint a nap, alig van felhő az égen. A család nincs itthon, én elővégeztem a munkával, úgyhogy most nem más fogok majd csinálni, mint meg fogom nyírni itt az élősövényt körbe a ház körül, és egy kicsit kitakarítom majd a kertet. Nem tudom, hogy ki látta a korábbi videókat, meg ki nem, de mondtam, hogy általában egy évben egyszer hívunk valakit, aki megcsinálja itt a sövényt, levágja. Úgyhogy ez a sövény nagyon magasra meg tud nőni, nekem nincs ilyen nagy sövényvágó ollom, meg gépem, semmi sem, és ilyen hosszú létrám sincs, hogy elérjem. Ilyenkor valakit egy évben egyszer kihívunk, ő megcsinálja és elviszi a szemetet, úgyhogy szerintem eddig jól ötletnek tartottam, de hívtunk valakit két héttel ezelőtt, és nem jött el, vártunk egy hetet, hívtunk megint valakit, pár nappal ezelőtt, és azt sem jött el, hogy miért nem jönnek el, fogalmam nincsen, azt mondják, hogy eljönnek, megnézik és megmondják az árat, és sose jönnek ide, úgyhogy azóta sincsen megcsinálva, úgyhogy úgy döntöttem, hogy tovább már nem fogok várni, úgyhogy majd én nekiállok. Úgyhogy vettem egy ilyen szép nagy sövényvágó ollót, és ezzel meg fogok próbálkozni. Az életben nem vágtam még sövényt, főleg nem ilyen ollóval. Elég olcsó volt, 12 dollárt fizettem érte, remélem, hogy jó lesz, és nem ez a kínai olcsó változat, amit vágsz fel egy kettőt és széttörik. Azért nem akartam nagyon sok pénzt rákölteni, mert megnyírom ezeket, és többet valószínűleg nem fogom megint használni majd maximum jövőre. És hogy elérjem a sövényt, nem más csináltam, mint kölcsön kértem egy ilyen nagyon hosszú létrát, ilyen nagyon magasat, úgyhogy erre majd megpróbálok felállni, és erről majd megpróbálom levágni. Ez az az a létre, amit kölcsön kértem, és így néz ki itt a ház mellett ez a rész. Nagyon benőtte ez a sövény itt mindenhol, úgyhogy ezt most majd meg kell, hogy vágjam, ilyen szép magas. Amit még el akartam nektek mondani, az nem más, mint tegnap elmentem ide a közeli víztáróhoz, és ott filmeztem. Ezt a videót meg akartam ma veletek osztani, de nem jött össze. Ugyanis az történt, hogy 3 nappal ezelőtt én vettem ilyen pici kis vitorlás hajót, már nagyon régóta szerettem volna, de sosem tudtam, ugyanis ezek a pici kis hajók olyan nagyok, hogy kell az egy utánfutó. És vonóhorog nincs az autómon, az autónak a tetejére meg nem fér fel, mert ugye azért elég picike az autónk, de nézegettem az internetet, és találtam egy ilyen felfújhatós vitorlás kicsi kis hajót, úgyhogy ezt megvásároltam nagyon olcsó pénzért, ennek nagyon örültem, és gondoltam, hogy leviszem ide a közeli víztározóhoz, és ott fogok majd vele megtanulni egy kicsikét vitorlázni. Úgyhogy tanul el is mentem, felvettem az apukámat, lementünk ide a tározóhoz, szépen felfújtam, felállítottuk, alig tartott bele 40 percbe, ugye ezt fel kell fújni, fel kell állítani a vitorlát, a köteleket ki kell rá húzni, úgyhogy ez nem olyan nagyon egyszerű, mint ahogy én gondoltam, hogy berakjuk az autóba, lemegyünk a tengerpartra, vagy ahova akarunk valami víz mellé, ott felfújjuk 2 perc, rárakjuk a közép ezt a rudat, rárakjuk a vitorlát, és majd ott elkezdünk mi vitorlázni, hát ez nem ilyen egyszerűen működik, ugye? Na mindegy, sikerült összeállítani ezt a csónakot, betoltuk a vízre, de nem volt szél. Ugyanis tegnap semmit nem fújt a szél, úgyhogy vitorlázni nem tudtunk sem erre. Közben jöttek a felhők, megerett az eső is, úgyhogy az egészet hagytuk a fenébe, összepakoltunk és hazajöttünk. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy legközelebb majd le fogunk menni ide a tengerpartra, arra a részre, ahol múltkor kajakoztunk, ugyanis ott nagyon nagy volt a szél, ahogy mindenki látta gondolom a videón. Úgyhogy valószínűleg azt fogom majd megpróbálni, hogyha nem most hétvégén, majd következő hétvégén, attól függ, hogy lesz időm. Ezt majd le is filmezem nektek, hogy hogy néz ki ez a kicsi kis csónak, szerintem elég jól néz ki. Meg majd átpróbálok menni arra a szigetre, amit mutattam nektek. A sziget körül körbe lehet menni, meg nagyon messzire el lehet menni fel észak felé, le délre a Surfers Paradise felé, a házak felé. Hogy ez majd hogy fog összejönni, nem tudom, mert ugye nem tudom, hogy hogy kell vitorlázni, de szerintem nem olyan nehéz, legalábbis én néztem YouTube videókat, ott mindenki nagyon könnyen vitorlázik, úgyhogy ezzel is majd meg fogok próbálkozni. Úgyhogy lassan én most el is megyek és megnyírom ezt a sövényt, legalábbis nekiállok, hogy meddig fogok eljutni, nem tudom. A főt is le kellene vágni, mert kezd elég nagy lenni. Olyan nagy kedvem nincs hozzá, főleg nem így munka után, de valakinek meg kell csinálni, úgyhogy valószínűleg ez most én leszek. Hogy meddig fogok eljutni, nem tudom, de meg fogok vele próbálkozni. Amiről még szerettem volna még beszélni, tegnap néztem ugye a YouTube csatornát, ugye hetente így mindig megnézem, hogy hányan néztétek, honnét nézitek, kik nézik, és 3 héttel ezelőtt azt néztem, hogy 92%-a fiúk volt, akik nézték, és 8% volt a lányok,
És tegnap így néztem, tegnap este, és a fiúknak a százaléka leesett 77%-ra, és 23%-a a lányok, akik nézik, úgyhogy mostanában elég sok lány kezdi nézni a videóimat is. Ennek is nagyon örülök. És ahogy néztem ezeket a YouTube beállításokat, meg ezeket, láttam, hogy van ilyen élő adás, lehet közvetíteni élő adást, és gondolkodtam, hogy nem tudom, jó ötlete lenne, hogy majd egyszer valamikor egy ilyen élő adást csinálnák, mondjuk egy órásat, vagy kettőt, vagy nem tudom, de valahol beállítom majd a kamerát, és ha valakinek van valami kérdés, akkor egy órán keresztül itt leszek a szobába, és kérdezhettek tőlem, vagy megmutathatok nektek dolgokat így a ház körül, ki mire kíváncsi. Nem tudom, hogy ez kinek tetszene, meg kinek nem, lehet, hogy ilyen hülye ötlet, nem tudom. Vagy nem tudom, hogy arra is gondoltam, hogy bennhagyom mondjuk egy délután a kamerát tényleg, és én csinálom a dolgomat, és amikor ti ráértek, meg gondolom mindig mindenki nem ér rá, főleg így az idő eltolódás miatt nem. Így bennhagyom a kamerát, az megy élőbe, mondjuk elkezdem mondjuk 2 órakor délután, és este mondjuk nem tudom 7-ig, 8-ig, ahogy közben jövök, megyek, de amikor ott vagyok és valaki jön, és ha van kérdése valakinek, akkor nyugodtan válaszolok, vagy ahogy mondtam, megmutatom nektek ami így a környéket, így a ház körül, vagy beszélhetünk egyet, nekem mindegy. Nem tudom, csak egy érdekes dolognak találtam tényleg ezt az élő videózást, úgyhogy nem tudom, gondoltam, hogyha tetszik, akkor írjátok meg, és majd valamit összehozunk. Közben, ahogy beszéltem így nektek, így ültem itt az ágyon, itt a nappaliban, és néztem így az ablak fölé, és ilyen kis pici kis gecko így kinézett, ide bejött valahogy az ajtón valószínű. Ez a gecko az olyan ilyen pici kis gyík, csak ilyen más változat, ilyen geckonak hívják, itt lakik nálunk Ausztráliában. Nem tudom, hogy ismeritek-e vagy nem, én rettentően félek tőle, vagyis nem az, hogy félek tőle, de nagyon nem szeretem az ilyen állatokat. Már mondtam korábban a kígyókat, a gyíkokat, én ettől nagyon irtózom. És ez a kis pici kis gecko itt lakik. A ház körül nem is egy, hanem elég sok, mert az egész család itt lakik, de most születtek ilyen kis picikék, és állandóan bejönnek ide a házba, és ezeket nagyon nem szerettem, mert félek tőlük. Úgyhogy mindig próbálom őket, hogyha bejön a házba, megfogni, általában a feleségem az, aki megfogja és kiviszi. De ugye most senki nincs itthon, úgyhogy most valószínűleg itt marad majd az ablak fölött. Nem tudom, de felpróbálok állni, hogy lehet-e látni talán, vagy nem. Mindjárt lesik az ágyról. Valahol ide bemászott. Nem tudom, most én sem látom sehol se. Általában ilyen lapátra, ilyen szemétlapátra próbálom így rápiszkálni, és akkor az a kirakom ide az utcára, ide ház elé. De mindig viszonylag, főleg esténként jönnek elő, és ezek a pici kis bogarakat megeszik, úgyhogy ebből elég jó. Itt a lámpánál itt szoktok fent ülni, ezt majd nem mutatom nektek valamelyik este. Itt ez a lámpa kint, és ez a lámpa körül ide kül az egész család, és várják a bogarakat, ugye, hogyha fel van kapcsolva a lámpa, jönnek a bogarak, ezek meg így eszik őket. Úgyhogy ebből végül is jó dolog, jó, hogy van ez a gecko, mert megeszi a bogarakat, de hogyha ott kimaradna, nem is érdekelne. De hogyha bejön a házba, és olyan gyors, hogy fut mindenfelé, körbe-körbe, és hogyha befügyi a ruháim közé néha oda be a szekrénybe, hát akkor keresd meg, hogyha tudod. Úgyhogy nem tudom, ezektől én nagyon irtózom. Itt hátul is szoktak lenni, általában ezek ugye esténként jönnek elő. Néha lehet látni őket napközben, mindig próbálnak elbújni valamerre, de este tényleg ide kiülnek, ráülnek ide az ablakra, és itt várják a bogarakat, úgyhogy nagyon jó életük van. Ezek a geckók főleg itt nálunk Queenslandben találhatóak meg. Ez az időjárás miatt van, úgyis nagyon szeretik ezeket. Ezek a nagyon izzadós időket, ilyen trópusi időt nagyon szereti ez az állat. De most is járkálok körbe, hogy hátra találok nektek valahol itt kint, a hál van bújva. De sehol. Ez a kis picike meg azt hiszem, hogy nem is fog előjönni. Ez annyira elbújt szerintem. Amúgy meg fél az embertől, úgyhogy nem fog megenni, nem mérges, megharapni se fog. Egyedül én vagyok ilyen hülye, hogy csak félek tőle. Na mindegy, beszélek itt hülyeségeket megint. Sok kedvem ugye nincs tényleg kimenni legvágni ezt a sövényt, de majd neki kell nem sokára állnom. Amit még meg akartam nektek tényleg régóta mutatni, az nem más, hogy mi mivel fűtünk itt télen Ausztráliában. Ugye mindenki azt hiszi, hogy Ausztráliában télen ugyanolyan jó idő van, mint nyáron. Mindig süt a nap, meleg van. Hát el kell, hogy mondjam, ezen nem így van, mert Ausztráliában télen is azért van hideg. Hogyha nem is olyan hideg, mint persze Magyarországon, meg ahol esik a hó, de Ausztráliában is esik a hó amúgy.
főleg így a hegyekben, és oda el is lehet menni síelni. Már régóta el szerettem volna oda menni, majd egyszer talán meg is fogjuk tenni. Na mindegy, szóval nálunk is van hideg, és éjszakánként kell fűteni, napközben azért nem kell, az olyan hideg nincs, de éjszakánként a levegő le tud hűlni körülbelül olyan... Itt Queensland, mint a Gold Coaston nálunk néha leül olyan 5 fokra is, és azért az elég hideg, és azért valamivel kell ugye fűteni. És van egy ilyen, itt a nappaliban, van egy ilyen kis pici kis kályhánk. Ez nem is kály, egy ilyen elektromos fűtő. Ez bekapcsolod, és itt szépen úgy néz ki, mintha itt égne benne a tűz, persze ez nem igazi tűz, vannak ilyen szép kavicsok így az alján. Ezt amúgy a falra kell akasztani, de én ide letettem, és alá raktam egy ilyen fehér fa darabot, ez ilyen polc volt, és ezt raktam oda alája, nem a falra akasztottuk, és hát ezzel szoktunk tüzelni. Ennek több fokozata van, hogy mire akarod állítani, és így okádja meleged. Ez egész addig jó, még be van indítva, és amit lekapcsolod, a ház megint kihűl, ugye, és talán olyanak a házak, hogy nincsen rendes szigetelés rajta, legalábbis raktak rá szigetelést a tetőre általában, de az ablakok azok ilyen vékonyak, legalábbis ebben a házban nagyon vékony, és amit lekapcsol a fűtést, már a meleg ki is ment, úgyhogy ez elég hülyén van szerintem kitalálva. Ezzel fűtünk itt a nappaliba. A szobába pedig, minden szobába, ahol alszunk, egy ilyen van a falon. Ez úgy néz ki, mint egy ilyen légkondi, ezt amúgy lehet állítani hidegre, meg melegre is, de ez nem légkondi, amúgy ez is ilyen fűtő, tehát ha bekapcsolod, ez arra jó, hogy nyomja a meleget, a hideget használom, amúgy nem tudja annyira nyomni valamennyire, de nem arra találták ki. Inkább arra, hogy ez a kis szobát felmelegítse. Úgyhogy ehhez van egy távirányító, ilyeneket használunk itt a szobába. Aztán a konyhába, itt nincsen semmi se, meg itt ezen a hátsó részen. Amivel még fűtünk itt a hátsó részen, hogy egy kicsit belegítse a házat, az nem más, mint egy ilyen légkondi, az is itt van a falon. Ez egy rendes légkondi, ez csinál meleget meg hideget. Ezzel egyetlen egy baj van, hogy itt van leg hátul, és ha bekapcsoljuk, akkor ezt a helyet, itt a konyhát, mert így néz ki, ezt így bemelegíti, vagy lehűti, de ennyi. A hátsó szobába ugye nem megy be, mert ahhoz nem olyan nagy, oda előre egyáltalán persze nem megy el. Úgyhogy ez úgy lett volna, hogy oda is raknak egyet meg mindenhova. De hát, csak oda hátulra raktak, hogy miért, azt fogalmam nincs, azért kellett vennünk ide mindegyik szobába, meg ide a nappaliba is valami fűtő eszközt. Úgyhogy mi nyáron, a nyáron, télen ezzel fűtünk. Nyáron meg izzadunk, max, hogyha olyan nagyon meleg van, azt beindítjuk azt a légkondit hátul, és oda leülünk, vagy a konyhába maradunk. Ezt a mai vlogot én most be is fejezem, mert egy kicsit azt hiszem, hogy most már sokat beszéltem, meg tényleg el kell mennem és el kell kezdeni vágni ezt a sövényt. Akármennyire nincs kedvem, akkor is valakinek meg kell tenni. Amit még akartam mondani, holnaptól indul az Amerikába jöttünk című 8 részes websorozat, ugye? Remélem, hogy ez majd mindenkinek tetszeni fog, próbáltam érdekesre csinálni. És hogyha tetszik, ugye ne felejtsétek el majd mindenkivel megosztani, ezt előre is köszönöm mindenkinek. Úgyhogy mára ennyit. Hogyha van valakinek valami kérdés, akkor nyugodtan kérdezzen, hogyha tudok, válaszolok, hogyha nem, nem. Sziasztok!